Szeretettel köszöntelek benneteket, és újra egy nagy kiváltság számomra, hogy itt lehetek a körötökben, és tolmácsolhatom Isten szavát ma. Hiszem, hogy valóban rendkívüli kegyelem számunkra az, hogy még ma is hallhatjuk Istennek a szavát, hiszen ez a szó az, amely életet ad, amely ilyen keresztül tulajdonképpen Isten létrehozta a kozmoszt, teremtette a világegyetemet, benne tulajdonképpen az embert, téged is, és az ő szavának óriási jelentősége van. Mint ahogy tudjuk is, ugye, hogy tulajdonképpen több helyen az Isten igéje beszél arról, hogy Isten szólt, és meglett. Tehát nem tudom, mennyire tudjuk értékelni Istennek azt a szavát, ami teremt, ami alkot, ami tényleg életet hoz létre, és bennünk is, keresztényekben, hívőkben, illetően akik még nem ismerjük Istent, tulajdonképpen világosságot tud gyújtani, és ennek eredményeként tulajdonképpen tudunk előre haladni az életben, és tényleg elérni az érettségnek egy magasabb fokát, dicsőségről dicsőségre haladva, a dicsőség egyik színvonaláról egy magasabb színvonalra emelkedni azon keresztül, hogy hallgathatjuk, megérthetjük, megragadhatjuk azt a szót, ami tényleg képes bennünk életet teremteni, és tényleg megértést. Én nagyon becsülöm Isten szavát, és tényleg számomra Istennek a beszéde mindig is tényleg valahol annyira kedves volt, hogy Dávidnak igazán az egyik Zsoltár verse, és amiben ő megvallja az ő szeretetét is az ige felé, számomra is azt hiszem, hogy az egyik legkedvesebb vallomás, hogy szívemre ölelem az ő beszédét. Én nem tudom, hogy tényleg van-e ennyire közel hozzád az ige, de hozzám nagyon közel van. És egyre közelebb van, minél inkább tanulmányozom, minél inkább kutatom. Az évek és az évtizedek alatt egyre jobban és jobban felfedezem azt, hogy tényleg olyan számomra, mint a kenyér, olyan számomra, mint a víz, mint az oxigén, ami nélkül egyszerűen nem tudok élni. Egyszerűen tulajdonképpen pillanatról pillanatra kell táplálkozzak az igével. Azzal szeretném kezdeni, hogy valaki egyszer azt mondta, hogy ha az egyház, a gyülekezet tisztában lenne azzal, hogy mi van a birtokában, akkor nem ülne csak itt, hanem kimenne, és tényleg felrobbantaná ezt a világot az evangéliummal. Ami a birtokunkban van, az tulajdonképpen az evangélium, a jó hír. Tulajdonképpen az a jó hír, amit tulajdonképpen Jézus Krisztus hozott meg az emberiségnek a sötét éjszakájába, abban a katasztrofális helyzetben, amiben a világ évezredek óta vesztegel, az tényleg egy óriási nagy hír, óriási információ, óriási üzenet, amit szerintem nagyon-nagyon meg kell becsüljünk, és hogyha ezt egyre jobban megértjük, ennek az eredményeként egyre inkább ránk terhelődik a felelősség, úgy, mint Pál apostolra is, hogy elvigyük, megvigyük az evangéliumot mindenki számára. Számomra rendkívül megkapó Pálnak az a szava, amit a római levél első részében ír, hogy nem szégyellem az evangéliumot. Nagyon-nagyon sokan tulajdonképpen valahol, mivel nem értették meg igazából azt, hogy kit képviselnek, nem értették meg, hogy milyen üzenetnek a birtokában vannak, mi az az üzenet, ami tényleg az egész világot megváltoztatta, az egész univerzumra hatással volt, az egész angyalvilágot ámulatba ejtette, tulajdonképpen ez döbbenetes, és ez tulajdonképpen a mi feladatunk exportálni, kivinni, megvinni az emberek számára a jó hírt és az evangéliumot. Én úgy gondolom, hogy ha egyszer megértetted, mint hívő ember azt, hogy ott a keresztfán tulajdonképpen az egész teremtett világ szemeláttára nyilvánvalóvá vált Isten indulata, Isten irántunk érzett szeretete, az, hogy ő tulajdonképpen milyen indulattal és érzéssel van az ő teremtményei iránt, te irántad is, akkor valahogy nem hallgathatod el az evangéliumot. Én úgy gondolom, hogy tehát az, hogy nem képviseli a gyülekezet, az egyház teljes erővel tényleg Istennek az evangéliumát, ez tulajdonképpen az oka annak, hogy egyre sötétebbé és sötétebbé válik a világ körülöttünk.
De tulajdonképpen én hiszem azt, hogy ez az elsötétülés csak azért történt meg, azért engedte meg Isten, hogy még inkább a bennünk földgyulladó fénynek ereje legyen, és még inkább a világ megláthassa azt, hogy az Isten fiaiban meggyulladt fénynek micsoda ereje van, és micsoda teremtő ereje van, és megváltoztató ereje van. Én szeretnélek ma egy kicsit meghívni benneteket egy rövid kis tanulmányra a római levélből. Tulajdonképpen, ha meg kellene fogalmaznom a mai szolgálatnak úgymond a lényegét egy mondatban, vagy a címét, akkor azt mondhatnám, hogy az evangélium jelentőségéről az egyén és a társadalom életében, tehát valahol erről szeretnék beszélni számotokra. Lehet, hogy egy kicsit talán nem a megszokott úton, vagy útvonalon, de bocsássátok meg ezt számomra, én nem szeretem a megszokott utakat, szeretem azokat az ösvényeket, amin nem sokan járnak, és tényleg szeretném valahol pont a nem szokványossággal megébreszteni bennetek azt, hogy az evangéliumnak olyan ereje van, az mindig új. Ha az ember újra és újra hallja, ha századszor, ha ezredszer hallod is, egyszerűen valahol mindig újabb és újabb erővel fog hatni az életedre, és teremteni fog benned, és gyújtani fog benned életet, tüzet, egy vágyat arra, hogy tényleg megvigyed ezt másoknak is, és benned is tulajdonképpen egy új, magasabb szintű életet, egy energiát fog hozni az életedbe, a családodba, és mind azon a területen, ahol élsz és mozogsz. Tulajdonképpen a mi feladatunk az, ahogy mondtam múltkor is, hogy ízt és fényt vigyünk ebbe a világba. És tulajdonképpen ez csak úgy tud megtörténni, hogyha tényleg az evangéliumot frissen, erővel megteljesen, és minden szégyenérzet nélkül tudjuk képviselni. Én nem szégyellem az evangéliumot, hanem büszke vagyok rá. Én büszke vagyok arra, hogy valaki olyat képviselhetek, olyat képviselhetek, ami tulajdonképpen ennek a világnak a kezében nincs. És tulajdonképpen tényleg valaki olyanra hívott el engem is, téged is, mindannyiunkat, ami a legmegbecsültebb, a legszebb hivatás ezen a földön. Képviselni a Teremtő Istent, az ő üzenetét a teremtmények számára. Nagyon-nagyon kérem, hogy tényleg nyissátok meg a szíveteket, és tényleg nagyon szeretném, hogyha együtt mennénk végig az Isten igéjén. A római levél első részénél fogom kinyitni az igét, mégpedig az első 4 verset olvasom föl, vagy az első 5 verset, bocsánat, utána pedig a 14. verstől fogom olvasni. Bocsássátok meg, de én ezt felolvasom, mert nagyon-nagyon fontos lesz. Ez biztosítja azt a hátteret, hogy jobban megértsük mindazokat, amikről szólni szeretnék. Az Isten igéjének tekintélye van és ereje van, és amikor hallgatjuk, én hiszem, hogy bennetek is tulajdonképpen világosságot gyújt, megértést gyújt, ha megfelelő indulattal és lélekkel fogjátok hallgatni. Azt még előre bocsátanám, hogy a Szentírásnak egy rendkívül fontos elve az, hogy nem mindegy, hogy hogyan hallgatjuk az Isten szavát. Tehát az, ahogy hallgatod az Isten szavát, az az indulat, az a hozzáállás, az a lelkület, ahogy hallgatod ezt a szót, Istennek a szavát, mert most Isten fog szólni hozzánk, nem ember. Tehát én hiszem azt, hogy tulajdonképpen Istennek én is csak egy eszköze vagyok arra, hogy rajtam keresztül is szólhasson, és meg fogja határozni a sorsodat az, hogy hogyan hallgatod az igét. Én hiszem azt, hogy ha megfelelő lélekkel, kinyitott szívvel fogod hallgatni és venni Isten szavát, egyszerűen más emberként fogsz kimenni innen. Tehát hadd olvassam az igét számotokra. Üdvözlet Páltól és Pétertől is, aki a Krisztus Jézus szolgája és elhívott apostola. Isten arra választott ki engem, hogy örömhírét elmondjam minden embernek. Profétái által Isten már előre megígérte azt, amiről az örömhír szól. Ez az ígéret a Szentírásokban található. Az örömhír Isten fiáról szól, Jézus Krisztusról, ami Urunkról. Ő az emberi természetét tekintve Dávid királyi magvából született, de a Szent Szellem csodálatosan bizonyította, hogy Jézus az Isten fia, amikor őt a halálból feltámasztotta.
ami Urunk Jézus Krisztus által kaptam kegyelmet és apostoli megbízatást, hogy az ő nevéért az összes nem zsidó népből származókat elvezessem a hitre és az engedelmességre. A 14-től folytatom. Nem számít, hogy valaki kultúrált vagy primitív, művelt vagy tanulatlan. Én mindenkinek adósa vagyok. Ezért hát kész vagyok nektek is, akik Rómában vagy éppen Budapesten vagytok, elmondani az örömhírt. Nem szégyellem az örömhírt, mert az az Isten hatalma, amely megmenti mindazokat, akik ő benne hisznek. Ezt az örömhírt Isten először a zsidóknak, aztán a nem zsidó népeknek ajánlotta fel. Az örömhír mutatja meg, hogyan teszi Isten a maga számára elfogadhatóvá az embert. Ez pedig kezdettől mindvégig az Istenben való hit által történt és történik. Ahogyan az írás mondja, akit a hite alapján Isten elfogad, az örökké élni fog. Megmutatkozik azonban Isten haragja a mennyből azok miatt a gonosz és igazságtalan dolgok miatt, amiket az emberek elkövetnek, amikor gonoszságukkal letapossák az igazságot. Igen, Isten megmutatta haragját, mert mindaz, amit Istenből megismerhettünk, világos, hiszen maga Isten mutatta meg mindenkinek. Tehát ami Istenből megérthető, azt Isten egyértelművé tette, ha a teremtést értelmesen szemléljük, és azon elgondolkodunk és meditálunk. Tehát nincs mentségünk, kifogásunk arra nézve, hogy Isten van, vagy nincs. Isten örök hatalmát és isteni természetét emberi szem nem láthatja. Ezeket mégis érzékelheti és megértheti mindenki a világ teremtése óta, amikor Isten teremtményeit látja. Így tehát nincs mentség azok számára, akik felismerték Istent, de mégsem tisztelték őt Istenként. Sem nem voltak hálásak iránta. Ezért gondolkodásuk értelmetlen lett, és ostoba szívük egyre jobban elsötétült. Bár magukat bölcsnek tartották, bolondokká váltak. Az örökké élő Isten dicsőségét elhagyták, és helyette bálványokat imádtak, amik halandó emberekre, madarakra, négylábú állatokra és hüllőkre hasonlítottak. Ezért Isten elhagyta őket, és engedte, hogy szívük gonosz vágyait kövessék. Szexuális bűnökben éljenek, és egymás testével gonosz dolgokat műveljenek. Az Istenről szóló igazságot hazugsággal cserélték fel. A teremtő Isten helyett azokat imádták és szolgálták, amiket Isten teremtett, pedig az imádat egyedül Istent illeti, aki öröktől fogva áldott legyen. Mivel az emberek ezt tették, Isten is átadta őket a saját szégyenletes kívánságaiknak. Az asszonyok felcserélték a férfiakkal való természetes szexuális kapcsolatot más nőkkel való természetellenes szexuális kapcsolatra. Hasonlatosképpen a férfiak is elhagyták az asszonyokkal való természetes szexuális kapcsolatot, és más férfiakat kívántak meg égető vágyakozással. Így aztán a homoszexuális férfiak egymással követtek el szégyenletes dolgokat. Ezek az emberek a saját testükben kapták meg a büntetést, amit ezzel a természetellenes életmóddal megérdemeltek. Ezek az emberek Isten nem tartották méltónak arra, hogy ismeretét megőrizzék. Ezért Isten is magukra hagyta őket. Engedte, hogy megromlott gondolkodásuk szerint olyan dolgokat tegyenek, amiket nem lenne szabad. Mindenféle igazságtalanság, gonoszság, kapzsiság és rosszak alatt tölti be őket. Telve vannak irítséggel, gyilkos szándékkal, veszekedéssel, alattomossággal, mindenféle rosszat gondolnak a másikról. Pletykálnak és vádolják a másikat. Isten gyűlölik, gúnyolódnak, erőszakosak, dicsekvők, gonosz dolgokat találnak ki, szüleik iránt engedetlenek, ostobák, nem tartják meg ígéreteiket, szeretet nélkül és könyörtelenül bánnak az emberekkel. Jól ismerik Isten igazságos ítéletét, és tudják, hogy akik ilyen dolgokat tesznek, méltók a halálra. Mégis folytatják ezeket a gonosz dolgokat, sőt, helyeslésükkel bátorítják azokat, akik hasonlóan élnek. Hát azt hiszem, hogy ahogy hallgattuk ezeket a szavakat, nagyon megrendítőek, tulajdonképpen, tehát mondhatnám nyugodtan úgy is, hogy
Pál apostolnak egy nagyon mély önismeretre, lelkiismeret vizsgálatra indító szavai ezek, és ha ezen kicsit elgondolkodunk, akkor azt hiszem, hogy felismerhettük egy pillanat alatt azt, hogy az elmúlt 2000 év alatt semmi változás nem történt. Tehát, ahogy mondtam múltkor is, tulajdonképpen a fejlődés egy illúzió. Az ember 2000 évvel ezelőtt ugyanolyan volt, mint ma. Az ember problémája tulajdonképpen nem változott semmit. Esetleg csupán annyi, hogy mallokban járva, vagyis tehát ilyen plazákban, ahogy itt mondjuk magyarul, bocsánat, illetően luxuskocsikon, meg luxus otthonokban élnek, de lényük mélyén ugyanazok, mint akik az emberek voltak 2000 évvel ezelőtt, 3000 évvel, vagy 4000-5000 évvel ezelőtt. Tulajdonképpen az, amiről itt Pál beszél, nagyon-nagyon hangsúlyos, mert Pál itt tulajdonképpen egy üzenetet tolmácsol, mégpedig nem is akár kifelé, és akár kik felé. És nem is akárki Pál az a személy, aki ezt az üzenetet tolmácsolja. Tulajdonképpen a levélnek a címzettjei az akkori római világbirodalom fővárosa, és így az egész akkori világ szellemi központja benne a Rómában élő keresztényekkel együtt. A levélnek a célja az evangéliumnak a bemutatása, proklamálása a világbirodalom szellemi és politikai fővárosában élő minden római állampolgár számára, benne a nagy római szenátusnak, katonatisztjeinek, filozófusainak, papjainak, minden műveltség és társadalom minden szintjén élő embernek, a mindenkori cézároknak, az akkori pontifex maximusoknak meg kellett hallaniuk az emberi történelem legjelentősebb hírét és üzenetét, az evangéliumot, mégpedig nem is akárkin keresztül. Tehát az evangélium, a jó hír, az nem egy kis embercsoportnak, vagy egy népcsoportnak szólt, nem egy szubkultúrára tartozó, emberekre vonatkozó kis valamilyen jelentéktelen üzenet, hanem tulajdonképpen az egész egyetemes emberiség számára megproklamált, meghirdetett hír, üzenet, amit mindenkinek meg kellett hallani. És tulajdonképpen ebből is látszódik, hogy az evangélium nem egy kis zugolyába született dolog, ahogy Pál mondja, ugye az apostolok cselekedetében, hanem tulajdonképpen egy olyan hír, amit nyilvánosságra hozott, és azt akarta, hogy a legmagasabb platformokon is az emberek szembesüljenek és meghallják az evangélium üzenetét. Mert olyan fajsúlyú üzenet ez, amely tulajdonképpen minden egyes ember személyes sorsát és az egész emberiség egyetemes sorsára hatással van. A levél szerzője, a tarzuszi benjaminita Saul Pál, aki születése szerint zsidó, de családi befolyása szerint szabad római állampolgár is volt. Aki Benjámin nemzetségéhez tartozik, hitbeli státusza szerint farizeus volt, mint ahogy tudjuk az igéből, törvény tekintetében kifogástalan életet élt, fedhetetlen volt, tehát hithű zsidó volt a zsidóból. Kora egyik legnagyobb szellemi tekintélyének volt a tanítványa, név szerint Gamálielnek, és fiatal kora ellenére, hiszen amikor megtért, tudjuk, hogy körülbelül 23 és 25 éves lehetett, szabad bejárása volt az akkori zsidó parlamentbe, a Sanhedrinbe is. Tehát mind a zsidó politika és mind a zsidó vallás terén rendkívül befolyásos és nagyfajsúlyú ember volt. Akit az első keresztény vértanú István perében is a farizeusi mivolta miatt komoly tekintélyként és bíraként mutat be az írás, aki így tulajdonképpen a keresztény üldözés egy nagyon jelentős személyiségeivel is vált. Tulajdonképpen a levelet, a római levelet már keresztényként írja, amivé a damaszkuszi fordulat eredményeképpen vált. Ott ugyanis Jézus Krisztus személyesen megjelent számára. El tudjátok képzelni azt a döbbenetet,
egy ilyen fajsúlyú ember számára, aki teljes meggyőződéssel üldözte a keresztényeket, hogy egyszerűen megjelenik előtte a Mester, Jézus Krisztus, a királyok királya, az urak ura, teljes dicsőségében ráragyog, és amikor Pál ugye lezuhan, tehát tudva ugye azt a bizonyos szokást, hogy ilyen magas rangú személyiségek előtt az ember nem állhat meg, leborul, és azt kérdezi, hogy ki vagy, Uram? El tudjátok képzelni azt a döbbenetet, amit hallhatott, amikor azt mondja, hogy én vagyok az, akit te üldözel. Milyen félelmetes lehetett az a felismerés, amire rádöbbenhetett Pál azokban a pillanatokban, hogy ő tulajdonképpen a Teremtő Isten egyszülött fiával áll harcban. Te is tulajdonképpen mindaddig, amíg nem ismered föl Jézus Krisztus hatalmát és tekintélyét és erejét, tulajdonképpen ezzel a Mesterrel áll szemben. Ezt üldözöd. Ezzel támasztasz mindenféle kifogást, ezzel vitatkozol. Ennek akarod bebizonyítani, hogy de, meg ha, meg hát, stb. Stb. Tehát mindenféle kifogást tulajdonképpen vele szemben akarsz támasztani, akitől tulajdonképpen még az intelligenciádat is kaptad. Akinek köszönhetsz mindent. A tested is tulajdonképpen az ő tulajdona. El tudod képzelni azt a döbbenetet, amit Pál érhette ezekben a pillanatokban. Nem csodálkozom azon, amit itt mond, ugye tulajdonképpen a történet, hogy elvesztette a látását. Tulajdonképpen az a látás, amivel addig rendelkezett, az eltűnt. Tehát ahhoz, hogy te is egy új látást kapjál, egy olyan látást, ami a valóságos és reális látás. Az a látás, ami valóban reálisan képes látni az emberi lét nagy kérdéseit, a te saját személyes problémáidat is, ahhoz neked is találkoznod kell Jézussal. Hogy eltűnjön az a látás, ami tulajdonképpen sehova nem vezet. Eltűnjön az a látás, ami képtelen arra, hogy megvilágosítson. Nem véletlen mondja Jézus a hegyi beszédben azt, hogy ha te szemed sötét és gonosz, akkor milyen a benned levő világosság. Tehát, hogyha az embernek tulajdonképpen a szem, ugye a látásnak, ugye a nézőpontnak a szimbóluma, ahogy látod az életet, tehát hogyha az ember, ahogy látja az életet, a sötét, akkor milyen lehet benne tulajdonképpen az, ami megvilágosítaná. Tehát ha az csak sötétséget hoz az ember életébe, akkor milyen lehet benne a világosság? Hát csak is sötétség. Tehát még esélyem sincs arra, hogy a dolgokat helyesen lássam. Pálnak sem volt esélye arra, hogy a dolgokat helyesen lássa, minden műveltsége ellenére, minden rendkívüli tekintélye ellenére mindaddig, amíg tulajdonképpen a Mesterrel nem találkozott. Ebben a találkozásban, ebben a nagy fordulásban, tulajdonképpen a metamorfózisban, ami ugye megfordulást jelentett, ő is rájött arra, hogy a rossz irányba ment. Neked és nekem is rá kell döbbenjek arra, hogy a rossz irányba megyek. Amikor rádöbbenek erre és megfordulok, akkor kapok olyan látást, amit Pál is kapott, hogy attól kezdve a dolgokat másként látta. Helyesen látta, objektíven látta, reálisan látta, úgy, mint ahogyan az Isten látja. Tulajdonképpen a levelet Krisztus után a 60-as évek elején írta Pál, ami rendkívül megdöbbentő ebben az, hogy ez a nagyszerű és nagytekintő zsidó vezető egyéniség egyszerűen csak Pálként és ráadásul, mint Jézus Krisztus rabszolgájaként mutatkozik be. Nem azt mondja, hogy a tárzusi benjaminita Saul Pál, a nagy tanító, a Gamáliel nagy tanítványa írja ezt a levelet a rómaiaknak. Tehát nem akarja a saját tekintélyével önmagára irányítani a figyelmet, hanem tulajdonképpen arra akarja irányítani a figyelmet, aki tulajdonképpen az egész univerzum fókuszában és gyújtópontjában él, és ül a trónon, Krisztus.
akitől eredezik minden élet és minden hatalom és dicsőség. Tulajdonképpen azért is megdöbbentő, mint tudjuk, ez a név Pál azt jelenti, hogy kicsi. Tehát a Jézussal volt találkozásának az eredményeként nem csak, hogy egy máslátást kapott, hanem helyes önértékelést is. Helyesen kezdte látni önmagát. Rájött igazán arra, hogy ki ő. Tehát rájött igazán arra, hogy ő is csak tulajdonképpen egy nyomorult, elveszett bűnös. Ő is csupán csak egy olyan személy, aki mindenestől rá van utalva a Teremtő Istenre és az ő segítségére. Minden része tulajdonképpen Isten után szomjazott. És ezt addig ő nem érzékelte. Ő azt gondolta, hogy jó helyen van. Ő azt gondolta, hogy tulajdonképpen ő elérte azt kora felnőtt férfi korára, amit nagyon kevesen. Ő azt gondolta, hogy Isten tetszése megnyugszik rajta. És akkor döbbent rá, hogy tulajdonképpen Istennek nem tetszik az élete. Nem döbbenetes ez, hogy az ember ennyire félreismerheti magát? Ennyire félreismerheti önmagát? Azt gondolja, hogy tulajdonképpen jó helyen van, és közben tulajdonképpen egy elveszett állapotban van. Ennyire képes az ember a vakságában félreismerni önmagát. Tulajdonképpen ez a bemutatkozás, amikor azt mondja csupán magáról csak, hogy Pál. Ez tulajdonképpen egyértelműen bizonyítja azt, hogy ő nem csupán csak jelképesen szállt le a lóról ott a damaszkuszi úton, hanem valójában leszállt a lóról. Hátra tudta hagyni azt a bizonyos gőgöt, amit azok az eredmények, diplomák, ugye úgymond biztosítottak számára, ami úgymond tekintélyessé tette és elfogadottá tette. És azt gondolta, hogy ezelőtt a pozíciója előtt tulajdonképpen még Istennek is úgymond hasra kell esni. És amikor Isten ugye Krisztusban megjelent számára, akkor pont ő esett hasra. Nem megdöbbentő? Tehát pont akkor döbbent rá az Isten fia Jézus Krisztus megjelenése pillanatában, amikor kiárad belőle az a szentség, az az isteni arányosság és tökéletesség, ami Istenben van. Tehát Jézus Krisztusnak egy szót nem kellett szólni, egyszerűen csak a jelenléte elég volt ahhoz, hogy meggyőzze Pált. Én hiszem azt, hogy ezekben a pillanatokban is, ha őszintén hallgatsz, Isten ki tudja jelenteni önmagát számodra. Meg tud jelenni számodra. Egy barátom, akivel együtt szolgáltam egy hónappal ezelőtt Szolnokon, ő az Egyesült Államokban él, egy orvos. Ő mondta el, hogy 45 éves koráig tényleg, mint orvos mindent elért az Egyesült Államokban, és hát amikor meghívták egy ilyen istentiszteletre, hát nagyon lekezelően vette ezt az egész vallásos üzletet, meg ezt az egész vallásos ceremoniális dolgokat, és tulajdonképpen hát csak a feleségének a késztetésére elment. Nem akarta megsérteni már több éves könyörgés után, és hát mondta, na egyszer eljövök. És amikor látta azt, hogy milyen óriási tömeg jön, akkor hát bepánikolt, hogy megismeri mindenki őt, a nagy klinikai surgeont, tehát ezt a klinikai sebészt, és ki akart illanni, de akkora volt a tömeg, hogy nem tudott átmenni, és ott ragadt. És végül valahogy befúrta magát a tömeg közül, hogy ne ismerje meg senki, és hogy hallgatta az Isten beszédét, döbbenetes volt, hogy egyszerűen csak rádöbbent arra, hogy valaki szól hozzá. Amikor a pásztor arról beszélt, hogy van egy atya, mert neki nem volt, soha. Hogy van egy atya, aki szereti őt. Akkor valahol a szíve mélyén egyszerűen föltekintett Istenre, és azt mondta, hogy atyám, te tényleg vagy? És te tényleg atya vagy?
és hát te valóságos vagy, mutasd meg nekem. És mivel őszintén kinyitotta a szívét, ahogy ott szolgált a szolgáló, egyszer csak a szolgáló háta mögül egy óriási fény megjelent, rávilágított, és azt mondta, hogy Bak, I am real, én valóságos vagyok. És attól kezdve ez az ember teljesen megváltozott, újjászületett, ott a helyszínen. Tehát én nagyon-nagyon hiszem azt, hogy nem mindegy, hogy hallgatod ma az igét. Ma itt Isten szól, nem ember, Istennek a beszédét halljuk, és ahogy mondtam is, tulajdonképpen Isten az ő szaván keresztül teremt. Teremthet benned új életet, új reményt, teremthet benned olyan dolgokat, amit te is keresel, de nem tudod, hogy hol van. De Istennél megvan. Egyszerűen csak nyisd ki a szívedet, és tényleg meg fogja tényleg Isten tenni a csodát a te életedben is. Tehát Pál nem csupán kicsiként mutatkozik itt be, hanem rabszolgaként is. Jézus Krisztus rabszolgájaként is, amit még keresztény körökben sem értenek ma nagyon sokan. Sokan nagyon ellenszenvesnek találják ezt a kifejezést, sőt megalázónak is, ezért nem szeretnek róla beszélni. Én is, amíg megtértem, hogy nagyon megdöbbentettek ezek a Bibliának ezek a szavai, ugye, hogy Pál Jézus Krisztus rabszolgája. Péter is ugye ezeket a szavakat használja, és nem értettem, hogy mit akarnak kommunikálni ezek az apostolok ezeken a szavakon keresztül. Míg végül is tulajdonképpen Isten kijelentette számomra, hogy mit jelent ez. Pál nagyon is jól tudta, hogy miről beszél, ugyanis abban a korban az, hogy valaki egy szenátornak, egy római szenátornak, vagy egy befolyásos római kereskedőnek, vagy egy római katonatisztnek a rabszolgájává lehetett, a legnagyobb megtiszteltetés és a szerencse volt. Amely tulajdonképpen a társadalmi felemelkedés legnagyobb lehetősége volt. Emlékeztetni szeretnélek benneteket például Júda Ben Hur történetére, biztos emlékeztek rá. Azért választottam őt, mert őt mindenki ismeri, gondolom. Tulajdonképpen neki is volt egy rabszolgája, akit ő megvásárolt még régebben, és ez a rabszolga később az ő urának az egész vagyona felett rendelkezett, és nem csak kezelte azt, hanem forgatta és növelte is azt. Tehát ha valaki egy ilyen pozícióba juthatott abban a korban, ez értelmet, célt és értéket adott az életének és a létezésének. Pál ebben az értelemben beszél arról, hogy őt is megvásárolta valaki. Megvásárolta valaki nem is akármilyen áron. Tudjátok, én egyszer azon, amikor a saját intenditásom fölött gondolkodtam, hogy ki is vagyok én. Van-e nekem értékem? És amíg én Isten nélkül próbáltam erre a kérdésre választ adni, igazából nem tudtam. Nem tudtam levezetni tulajdonképpen, nem volt egy viszonyítási pontom, hogy tulajdonképpen ki is vagyok én, miért is van nekem értékem. Ha van, akkor az mi? De amikor megértettem megtérésem után, hogy tulajdonképpen Jézus Krisztus engem megvásárolt, akkor kezdtem csak úgy megérteni, hogy wow, ő engem megvásárolt, hát én is tulajdonképpen valaminek akkora az értéke, amit fizetünk. Érte, így van? Na most gondold el, hogy neked, te érted is fizetett valaki. És nem is akár mennyit, nem is akár mit. Az atya az ő egyszülött fiát fizette, az ő egyszülött fiának a teljes életével fizetett a tiedért. Ekkora értéked van. És ezt Pál is megértette. Pál is megértette azt, hogy tulajdonképpen óriási árat fizetett valaki érte, és rendkívül nem is akárki, az univerzum ura, a királyok királya, aki sáfárává és gondviselőjévé tette Pált, az ő egyházában mindannak a királyi vagyonnak, ami az egyházban van. És felelőssé tette egyben az evangélium megismertetéséért ezen a világon. Tehát óriási dolog tulajdonképpen a mester rabszolgájává válni. Jézus Krisztus rabszolgájává válni nagyobb megtisztelést jelentett Pálnak, mintha magának a nagy római Pontifex Maximusnak lehetett volna a rabszolgája.
El tudjuk képzelni azt, hogy egy olyan személynek, akinek még a nagy római pontifex maximusok is engedelmeskedni kénytelenek voltak, annak volt Pál a rabszolgája. Tehát ebből egy kicsit érzékelhetjük azt, hogy tulajdonképpen Jézus Krisztus rabszolgája lenni, az egy nagyon megtisztelő pozíció. De egyben tulajdonképpen azt is meghatározza, hogy az egész életem alá van rendelve valakinek. És pont ebben az alárendeltségben nyer értelmet az életem. Pont ebben találok értelmet és értéket és célt. Mert egy rabszolga abban a korban nem tudott magának értelmet és célt adni. Ma sem tud. Egy ember sem magának értelmet és célt adni. De tulajdonképpen, hogyha Jézus Krisztust szolgáljuk, Jézus Krisztus mindannyiunk számára ad egy speciális tervet. Én emlékszem, amikor megtértem, és meghallottam azt, hogy Jézus Krisztusnak velem terve van, egyszerűen csak álltam és álmodtam, hogy ő neki én velem? Wow, micsoda terve lehet Istennek velem? Ekkor kezdtem felismerni a jelentőségemet, a saját jelentőségemet, és az ő szeretetének a súlyát. Azt, hogy ő megbecsül téged, és megbecsüléssel van irántad. Terve van veled. Judah Ben-Hur filmjében is rendkívül megdöbbentő, hogy Ben-Hur milyen tisztelettel van a szolgája felé. Mert nemes ember volt. Jézus Krisztus a legnemesebb személyiség és egyéniség. A legigazságosabb, a legnemesebb az egész univerzumban. Ennek lehetünk, és lehetsz te is a szolgája. Pál is ennek volt a szolgája. Tulajdonképpen igazából Pál, aki korának egyik legnagyobb befolyású személyisége volt, ő is elismeri, hogy csak Jézus Krisztus rabszolgájaként találta meg az élete értelmét és célját, amiről a Filippi 3, 7 és 17-ben gyönyörűen és nagyon személyesen és nagyon őszintén tesz vallomást. El tudjátok képzelni egy ilyen fajsúlyú ember, aki ilyen műveltségű és ilyen befolyású egyéniség, mégis a lénye mélyén érezte azt, hogy csak a Jézus Krisztussal való találkozása után nyerte meg azt az értelmet és célt az élete, amit azelőtt nem bírt. És ez gyönyörűen elmondja, hogy ez mennyire így van, ezt bizonyítják azok a megdöbbentő szavak. Azt mondja Pál, hogy mindent, amit eddig elért, az kárnak és szemétnek tartott. Hát ha belegondoltuk, hogy mi volt az a minden, hát nem akármilyen diplomák, meg nem akármilyen tekintély, nem akármilyen köztisztelet, megbecsülés vette körbe ezt az embert a zsidó társadalomban. És ez mind tulajdonképpen kárnak és szemétnek ítélte, mert egy olyan viszonyítási alapja volt, hogy azt, amit kapott Krisztusban, azt egyszerűen nem lehetett mérni azzal, amit tulajdonképpen azelőtt ő elért. Tehát az a perspektíva, amit Jézus Krisztus neked felajánl ma, az a perspektíva, amit Jézus Krisztus tulajdonképpen tartogat a számodra, az nem egy akármilyen dolog. Ahogy szokták mondani az amerikaiak, itt nem a sarki zöldséges hív valamire, hanem a Teremtő Isten. Tehát ez egy csodálatos dolog, hogy valami fantasztikus megbecsülés és privilégium, hogy Isten tulajdonképpen nem csak szóba áll velünk, hanem terve van velünk, és tulajdonképpen tényleg azt akarja, hogy felemelkedjen az életünk. Ha igazán fel akarsz emelkedni, ha igazán azt akarod, hogy az életed értelmet nyerjen, akkor gyere Jézushoz. Nyisd meg a szívedet teljesen Jézus előtt. Én nem akarok semmiféle érzelmi ráthatást tenni. Ezek objektív tények, amit Isten igéje jelent ki. Amit a mi személyes tapasztalatunk igazol.
millió és millió kereszténynek a tapasztalata húzza alá azt, hogy Isten szava igaz. Ma a 21. században is éppen olyan Isten, mint amilyen volt 2000 évvel ezelőtt. Ez fantasztikus dolog. Engem rendkívül izgalomba tart, hogy tényleg egy olyan Istennel van dolgom, aki nem változott meg, aki fantasztikusan nagy szeretettel és tapintatossággal közeledik az emberhez. Intelligensen, mint egy nemes úriember jön, és felajánlja az ő segítségét. De jobban teszed, ha elfogadod. Tulajdonképpen Pál, mint Jézus Krisztus rabszolgája, itt, ahogy mondja tovább az ige, azt mondja, Pál, Jézus Krisztus szolgája, elhívott apostol, elválasztva Isten evangéliumának a hirdetésére, tulajdonképpen egy olyan privilégiumot kapott, ami tényleg az egyházban azt hiszem az egyik legnagyobb privilégium, apostoli elhívást kapott, apostoli pozícióba helyezte őt Isten, és ez tulajdonképpen egy nagyon-nagyon érdekes hivatás. Én nagyon óvatos vagyok azzal, amit ma elég sokan szeretnek ide tűzögetni magukra, vagy ide a vállukra inkább, hogy én apostol vagyok. Úgy gondolom, hogy sokan nem értették meg, és etmológiailag soha nem tanulmányozták azt, hogy mit jelent az apostolos szó. Az apostolos szót először a görögök használták, sőt, igazából még ezt megelőzően tehát a görögök előtt is használták, most nem jut hirtelen eszembe, de a görögök használták ezt, mégpedig a görög flottában használták ezt. Ez egy speciális pozíciót jelentett a görög flottában. A görög flottában az aposztolos egy olyan személy volt, aki tulajdonképpen speciális titkokat hordott, és olyan privilégiuma volt, hogy bemehetett a legfelső generálisoknak a titkos tárgyalására, ahol a csaták tervei készültek. És amikor tulajdonképpen elkészült ugye az ütközetnek a terve, akkor tulajdonképpen az aposztolos vette át az egész csatatervet, és ezt ő levitte a flottához. Tehát elvitte a flottához, ahol tulajdonképpen ezek szerint az utasítások szerint, amit a görög flottának a generálisai összeállítottak, ezek szerint ment a csata. És igazából tulajdonképpen képzeljétek el, hogy fel van jegyezve az, hogy tehát ezekre az apostolokra óriásian vadásztak abban az időben, mert nyilván tehát azokat a titkokat megtudni, amit ők hordoztak, tehát az óriási értékű kincs volt. Egy teljes, egész élet fizetését ajánlották fel az ilyen embereknek, tehát nem egy hónapi, nem egy évi, jól hallottátok, egy egész élet fizetését ajánlották azért, hogy átadja a titkot, vagy elárulja a titkot. Tehát ezeknek az embereknek volt egyedül privilégiuma bejárni a generálisok tanácskozására, és elvinni a titkot le az ütközethez. Tehát Pál tulajdonképpen innen veszi kölcsön az aposztolos kifejezést. És tulajdonképpen Pál olyan titkokba volt beavatva, amiben nagyon kevesen. Ő neki meg volt adva az a privilégium, hogy bemehetett az egész univerzum legmagasabb generálisi körébe, az univerzum legfelsőbb kormányának a titkos üléseire, az Atya, Fiú és a Szent Szellem tanácskozására, ahol ő hallhatott olyan dolgokat, mint például az evangélium. Ő maga tesz vallomást arról, ti is tudjátok, hogy ő nem emberektől hallotta, vagy tanulta az evangéliumot, hanem neki személyes kijelentés adatott az evangéliumról. Tehát ő tulajdonképpen olyan titkokba látott bele, amiben ember nem láthat bele. Tehát én ezért vagyok nagyon óvatos ezekkel a bizonyos mai apostolokkal, mert nem vagyok benne biztos, hogy nekik megvan ez a privilégiumuk. Ők valóban bejárnak ebbe a bizonyos generális körbe, és valóban kerridnek, tehát visznek magukkal olyan titkokat,
ami tényleg képessé teszi az egyházat arra, hogy megvívják győztesen a harcot. Sokféle titokkal járnak ma emberek, és sokféle üzenetet mondanak, de viszont igazából az egyház mégis vesztésre áll. Én nagyon-nagyon hiszem azt, hogy nem mindegy, hogy kit hallgatunk, kire hallgatunk, kit követünk ma. Az igazi apostolokat hallgatjuk, akkor fel leszünk szerelve, képesek leszünk a titkokat átvéve arra, hogy tényleg úgy harcoljuk meg az ütközetet, hogy ezt meg is nyerjük. Ezért mondja, nem véletlen mondja az ige, hogy többek vagyunk, mint a győztesek. Hiszitek ezt? Hiszitek, hogy többek vagyunk, mint a győztesek? Én hiszem. A győzteseknél többnek lenni, ezt a fogalmat nagyon érdekes átgondolni, hogy ez mit is jelent. Én nagyon sokat gondolkodtam, rengetegen használták ezt a kifejezést, és amikor megkérdeztem, hogy te mondd már meg, hogy mit jelent ez. Nagyon jó hangzik, de nem igazán értem. Tehát az emberek nagyon szeretik ezt hallgatni, de nem értem igazán. Ha győztesnél többnek lenni, egy győztes először is egy olyan személy, aki tulajdonképpen akiben erő van, hatalom van, tekintély arra, hogy képes legyen úrrá lenni egy helyzetben, és azt megnyerni. De hogy még ennél is többnek lenni, hát az valami. És tulajdonképpen én azt hiszem, hogy ha mi ezeket a titkokat, amiket Pál, az igazi apostolok ránk hagyományoztak, ezeket kutatjuk, megértjük, betörünk ezeknek a titkoknak a lényegébe és az értelmébe, akkor mi is többek lehetünk, mint csak győztesek. A többnek lenni, mint győztesnek, az azt jelenti, hogy győztesnek el kell menni és megharcolni a harcot. De többnek lenni a győztesnek azt jelenti, hogy nem is kell harcolni, mert rádöbbensz arra, hogy ezt a harcot valaki megharcolta és megnyerte. Te csak érvényesíted azt, amit tulajdonképpen más már megszerzett. Tehát az Úr testének végső soron meg kellene tanulni, érvényesíteni azokat a dolgokat, amikkel tulajdonképpen mi megnyerhetjük azt a csatát, amiben állunk. Én szerintem a csatának a leghevesebb területe a lelkek megnyerésének a területe. Tulajdonképpen a Biblia szavait használva, vagy fogalmait azt mondhatnám, hogy tehát ez az a bányászati terület, amikor kibányásszuk, tulajdonképpen a bányából kiemeljük a köveket. Ez egy nehéz munka. De tulajdonképpen Krisztussal együtt el tudjuk végezni ezt a munkát, és ki tudjuk hozni a sötétség kincseit abból a bányából, ami ez az egész világ. Tehát én úgy gondolom, hogy rendkívül jelentősége van annak, hogy valóban kitől tanulunk. Ugye tudjátok, Pál ugye elragadtatott ugye a 3. égig, tehát ő bejáratos volt ugye a mennyekbe, és ilyen értelemben azokba a titkokba folyamatosan. Tulajdonképpen én nagyon-nagyon szeretem azokat az embereket hallgatni, akikről érződik, hogy ismerik Istent. Bejáratosak olyan titkokba, olyan dolgokba, amit nem hallhatsz minden nap. Aki nem csak másoknak a vízhangja, hanem tulajdonképpen azt hirdeti, amit Isten szól hozzá. Ezek azok az emberek, akik áldottá és sikeressé tudnak tenni bennünket ma is. Tehát nagyon-nagyon imádkozom azért, hogy Isten küldjön olyan embereket közénk, akiknek tényleg megvan az a joguk, az az elhívásuk, az az elválasztásuk, mint ami Pálnak megvolt, hogy bemehetett az Atya, Fiú és a Szent Szellem közösségébe. És elhozhatott olyan titkokat, ami tényleg sikeressé tehette azokat, akik megharcolták lent az ütközetnél a csatákat. Az evangélium az egyik olyan titok, amit az univerzum legfelső kormánya, ahogy mondtam az előbb, kinyilatkoztatott Pálnak, és én ezt mielőtt megismerhetném veletek a jó hírt,
előbb meg kell értenünk azt, hogy milyen összefüggésben válik az evangélium, ami nyilvánosságra jött, az evangélium híre és üzenete jó hírré. Ugye halljuk ezt nagyon sokszor, és sok ember hallja, hogy az evangélium jó hír. De nem tudják, hogy miért jó hír. Vagy mi teszi az evangéliumot jó hírré. Tehát ez nagyon-nagyon fontos. Tulajdonképpen, ha nem értjük meg először is azokat az okokat, és azokat a történelmi előzményeket, illetve hátteret, amelyeket Isten igéje kijelentett számunkra, akkor könnyen előfordulhat velünk is, hogy az evangélium, ami jó hír, nem lesz számunkra jó hírré. Ugyanis csak akkor, ugyanis csak azon történelmi háttér, illetve az emberiség nyomorúságának, egyetemes szenvedés történelmének a megértésének a fényében, amiről a Szentírás kijelentést ad számunkra, érthetjük csak meg egyedül azt, hogy tulajdonképpen miért jó hír az evangélium, és miért van az evangéliumnak óriási jelentősége és súlya. Az egy dolog, hogy mi magunk is érezzük, mielőtt az evangéliumot meghalljuk, hogy tulajdonképpen az életünk valahol egy káoszban van. Hogy valahol el vagyunk veszve. De tulajdonképpen kell jöjjön valaki, aki megvilágítja egészen tisztán azt, hogy tulajdonképpen mi az a háttér, amit ha megértesz, akkor egyszerűen fogsz rácsodálkozni arra, hogy wow, hát tényleg az evangélium jó hír, a számomra is. Fantasztikusan jó hír. Tulajdonképpen a bibliai kinyilatkoztatás ugyanis arról ad hírt, hogy mind a személyes emberi sors, mind az egyetemes emberi történelem a bűn fogjává és a halál várományosává vált a bűneset óta. Ezeket már hallottuk, ezeket a történeteket, de azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy tehát ebből az aspektusból is átgondoljuk, és ez segíteni fog abban, hogy még erőteljesebben képviseljük az evangéliumot az elveszettek felé, mert még jobban megértjük, hogy mit képviselünk. Tulajdonképpen az édenkerti bűnbeesés óta az emberiség bűnben vesztegel. Így a bűn pecsétjét hordozza, a halál várományosaként kultúráját és személyes sorsát értelmetlenné és reménytelenné teszi, ez a két szellemi realitás. Ez így van. Ha egyetértesz, ha nem, ez a valóság. Ez az objektív valóság. Ha őszintén és objektíven megfontoljuk, hogy évezredek óta végső soron mindent a bűn és a halál ural le, amely szellemi realitásokkal egyetlen kultúra, nép, faj, törzs, vallás sem tudott mit kezdeni, amely problémáról és tragédiáról a Biblia beszél a legönszintébben és a legreálisabban. Én nagyon értékelem a Szentírást, hogy tényleg olyan őszinte, annyira nyíltan tárja fel tulajdonképpen az ember sebét, az ember problémáját. Ahogy mondták is ugye a régi nagy bibliatanítók, hogy nem te olvasod a Bibliát, a Biblia olvas téged. Tehát magyarul tulajdonképpen abban a pillanatban, amikor Isten elé kerülsz, és ővele kapcsolatba kerülsz, Isten olvas téged. Isten pontosan tudja, hogy ki vagy. És az ember, amikor a Bibliát olvassa, Istennek ezt a rólad való ismeretét ismered meg, azon keresztül, hogy olvasod. És rádöbbensz arra, hogy wow, te jó ég, hát ez a könyv ez rólam szól. Honnan tudta Isten ezt rólam? Meg azt, meg ezt is. Isten tudja. Isten pontosan tudja, hogy ki vagy, hol vagy. Ismeri tulajdonképpen az éjszakai küzdelmeidet, a problémáidat, és segíteni szeretne. Ezért szól. Te is, amikor bajban látsz valakit, mit teszel? Szólsz hozzá, nem? Hát ugyanezt teszi Isten is. Ezért szól.
Jelen kultúránk a strucchoz hasonlóan az élvezetek és a materializmusnak a homokjába dugja a fejét, önmagát becsapva abba az illúzióban él, hogy így többé nem kell a bűnnel, sem a halállal szembenéznie. De ez, mint ahogy tudjuk is, ugye nem oldotta meg a problémát. Ennyi összetört ember, ennyi félelem, fájdalom, zűrzavar, nyomorúság még soha nem uralta le az emberi fajt, mint amit ma láthatunk. Műalkotások, irodalmi művek, filmek, dalok ezrei kiáltanak a megoldás után, és szinte ordítanak valamilyen válasz után, segítség után, és elmondják nekünk, hogy milyen üres és sivár az élet, az emberi sors, és mennyire értelmetlen minden. Ismeritek ti is ezeket az alkotásokat? Tele vagyunk vele. Tele vagyunk vele. Francis Schaeffer, meg sok más nagy tekintélyű, a 20. század egyik legnagyobb tekintélyű keresztény filozófusa mondta azt, hogy halál a városban, tehát a halál pora befedte az egész emberiséget. Ez alatt vagyunk. A halál mindent elértelmetlenít. Akármennyire is akarod széppé hazudni az életedet, egyszerűen, ha rágondolsz arra, hogy meghalsz egyszer, akkor mi értelme volt az egésznek? Ha nincs Isten, ha nincs örök élet, akkor tulajdonképpen végső soron tényleg, ha sehonnan, sehova nem megyünk, akkor tulajdonképpen valóban teljes csődben van az egész életünk. Ez a pár év limlom öröm pillanatok alatt elillan, és ott állsz a halállal szemben. Ezzel a szellemi realitással nem tudsz megküzdeni. Ezt egyetlen nép, faj, kultúra, ahogy mondtam az előbb, egyszerűen nem tudta hova tenni. Ezért óriási fajsúlya van az evangéliumnak, mert érinti ezt a problémát. És nem csak érinti, hanem majd, mint később látjuk, meg is oldja. A bűneset óta, amíg nagyon-nagyon sokan ugye csúfolódnak ugye ezen az Ádám Éva történetén, amikor ott ugye a kígyó megcsalta az embert, ott a almafa alatt, ismerjük a történetet. Az én számomra ez a történet nem egy irreális történet, sőt, egy olyan történet, ha nem lenne megírva a Bibliába, ki kellene találni. Ugyanis, hogy miért mondom ezt, azért mondom ezt, mert mindannyian, kivétel nélkül, mindannyiunk életében ott van valahol egyszer ez az Ádámi és Éva története, az édenkerti történet. Mindannyian átmegyünk azon a ponton, amikor vállaljuk a bűnt. Amikor eláruljuk tulajdonképpen Istent, eláruljuk az ártatlanságunkat, eláruljuk tulajdonképpen valahol az egész egzisztenciánkat, amire teremtettünk, és valahol válasszuk a bűnt, és fölvállaljuk a lázadást. Tehát ez nem egyszerűen csak egy bibliai sztori. Ez mindannyiunk története. Mindannyiunk története. És tulajdonképpen, mivel kivétel nélkül nem csak Ádám és Éva, Péter, János, Józsi, mindannyian átment ezen. Kivétel nélkül mindannyiunk életében felszabadult az ősellenségnek a joga arra, hogy ője, rabolja és pusztítsa az életünket, személyes sorsunkat. Tehát a bűneset óta, hiszen mindannyiunknak, tehát hogy mondtam is, igen, tehát a bibliai híradás szerint minden és mindenki egyetemesen nyög, és vajúdik, és szenved, benne az állatvilág, az egész természet, és így maga az egész teremtett világ, aminek személyes bizonyíték a saját magad félelmeid, aggodalmaid, szorongásaid, a betegségektől és a haláltól való iszonyod, az üresség érzeted és a többi. Ezekkel a tényekkel az ember nem vitatkozhat. Ezek valóságos dolgok. Sose felejtem el azt a történetet, ugye én az Egyesült Államokban élek, és amikor először mentem egy barátommal Las Vegason keresztül a Grand Canyonba, és megpillantottam ott a hegyek, ott a lejtőn Las Vegasnak az
látványát, és tulajdonképpen abban a pillanatban, mivel egy nagyon imádságos helyzetben voltunk ezzel a barátommal, egész nap igét olvastunk, böjtöltük, kerestük Istent, és amikor megpillantottam ezt a várost, egyszerűen Isten megnyitotta a szememet, a fülemet, és képzeljétek el, egyszerűen nem láttam mást, mint emberek millióit sírni. Hallottam a kiáltásaikat, a jajveszékelésüket. Hallottam azt, hogy jajgatnak, szenvednek, hogy mennyire el vannak veszve a maguk nyomorúságába. És amikor bementem ebbe a városba, és ott beszéltem emberekkel, és hogy megtudtam, hogy ott mi folyik, hogy adnak és vesznek ott lányokat, és micsoda katasztrófa megy ott végbe, percről percre, akkor döbbentem rá igazából, hogy tulajdonképpen valami irtózatos dolog az, ami ebbe a világba folyik. Ezt a természetes ember nem érzékeli. De hogyha szellemi emberként tulajdonképpen jársz és élsz ezen a földön, te is meghallhatod az emberek sikolyát. Meghallhatod az emberekben levő jajt, ahogy fölkiáltanak a nyomorúságaikban és a fájdalmaikban. Ezért nem mindegy az, hogy mi keresztények mit teszünk a jó hírrel. Ezért mondtam azt, hogy ha tudnánk, hogy mi van a kezünkben, nem hallgatnánk. A hallgatásunk egy bűnös hallgatás. Isten nem véletlen szólt ma az egyik testvérnőn keresztül, hogy ébredjünk föl. Én hiszem, hogy az Úr szólt ezen keresztül. Ébredjünk föl, mert a kezünkben van a megoldás, és ezt nem rejtegethetjük tovább. Ezt ki kell vigyük minden áron az evangéliumot. Pál is minden elképzelhető lehetőséget megragadott arra, hogy az evangéliumot hirdesse. Mert tudta, hogy mi került a birtokába. Ez hatalmas dolog. Tehát igazából jelenkorunk a legprofibb módon akarja elhitetni velünk, vagy veled ezeket a súlyos realitásokat olyan hazugságokkal, mint hogy nincs bűn, hogy mivel minden relatív, nincs Isten, ne keresd az élet értelmét, csak élvezz, majd a mindenható pénz megoldja minden problémádat, tedd azt, ami jól esik, és boldog leszel, és aztán filmeken, sókon, és azon a sok-sok buborékos szopoperákon keresztül reklámozza is ezt az életstílust. Az, hogy hát ez az élet. Pedig nem ez. Ez hazugság. Az élet az, amiről az evangélium szól. Tulajdonképpen, amit Isten az ember számára eredetileg megálmodott. Csak ezt mi elvesztettük. De a jó hír pont ott kezdődik, hogy amit elvesztettünk, azt Isten felajánlja, hogy megtaláljuk. És átvehet azt az életet, ami beteljesíthet. Tulajdonképpen ez egy fantasztikus dolog. Igazából úgy gondolom, hogy tényleg óriási erő van a kezünkben. Óriási hír. Tehát ennek ellenére nem fér kétség ahhoz, hogy az ember, tehát az egyetemes emberiség mégiscsak szenved minden reklám, mindenféle illúzió ellenére, mindannak a hangerőnek az ellenére, amit ez a világ egyre hangosabban próbál ugye belénk szugerálni, vagy hipnotizálni, vagy beléd. Tulajdonképpen mégis ott van a letagadhatatlan valóság, hogy az emberiség tulajdonképpen évezredek óta szenved, benne te is. Elvitathatatlan tény az, hogy az emberiség állapota kilátástalan és reménytelen Isten nélkül. Oké. Jó. Oké. Jó. Jó. Tehát tulajdonképpen még csak egy mondatot mondanék, és megpróbálnám befejezni. Senki nem cáfolhatja meg a bölcs Salamon király végkövetkeztetését arra vonatkozóan, hogy az ember földi életének a sok szépség ellenére nincs valódi értelme, és így minden a hiába valóság alá rekesztetett. Úgy mondja ez Salamon a Prédikátor könyvében, hogy felette minden hiába valóság az ég alatt. Tulajdonképpen
Ez nem volt pesszimizmus, Salamon nem egy pesszimista személy volt, nem lehetett az, hiszen tulajdonképpen olyan eredményeket ért el, amit nagyon kevesen értek el a világtörténelemben. Több billió dolláros vagyonnal rendelkező ember volt, ugye közel 1000 felesége volt, és hihetetlen lehetőségei voltak ebben az életben. Tehát egyáltalán nem gondolhatjuk azt, hogy egy pesszimista embernek a vallomását hallhatjuk, hanem tulajdonképpen nagyon józanul és hideg vérrel mutatott rá arra a valóságra, amiről maga Pál is beszél, hogy minden felette nagy hiába valóság a nap alatt. Tehát, és ezt tulajdonképpen mindannyiunk személyes sorsa igazolja, és én úgy gondolom, hogy valami fantasztikus az, hogy Pál itt, ahogy felolvastam az előbb ugye az igét, nem csak arról beszél, hogy a bűn lajstromáról az emberiségnek, hanem a jó hírről. Isten úgy szerette ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta. És ebben az a döbbenetes számomra, amikor az a szó, amikor azt mondja, hogy úgy. Ez nem valami érzelmiségre valló dolog, hogy annyira szerette. Egyáltalán nem. Isten nem az ő érzelmei, tehát Isten, tehát itt pontosabban János az evangélista, nem Isten érzelmeire mutatott rá, hogy mennyire szerette, hanem egy módra, ahogy szerette, ahogy kifejezte. És hogy fejezte ki Isten az ő szeretetét az ember felé, az emberiség felé, az elveszett emberiség felé. Úgy, hogy tulajdonképpen az ő egyszülött fiát keresztre adta. Ez valami döbbenetes dolog a számomra. Én közel 40 éve követem az Urat, de akár hányszor én ide jutok, hogy Jézus Krisztust az Atya hagyta meghalni. Egyszerűen megráz az a felismerés, hogy mennyire mély szeretet kellett legyen az Atyába ahhoz, hogy a saját fiát hajlandó volt elveszíteni azért, hogy téged megnyerhessen. Mert ő tulajdonképpen csak, mint igazságos Isten, jogszerűen állíthatta helyre veled a kapcsolatot. Mert az ember föllázadt ellene, tehát ilyen értelemben ellenséges viszonyba került. És egy óriási nagy kegyelem az, hogy tulajdonképpen Isten megtalálta az utat arra, hogy kaput nyisson, utat nyisson vissza hozzá, és tulajdonképpen ebben a kapcsolatban az ember újra megtalálhassa azt a fajta tényleg élet színvonalat, amit Isten eredetileg számunkra adott. Azzal szeretném befejezni, manapság nagyon sokan mondják, hogy hát miért nem tesz Isten jelt ma. Ugyanezzel fordultak, emlékeztek Jézushoz is, amikor ő szolgált, és akkor azt mondta, hogy ennek a generációnak nem adatik más jel, csak Jónás próféta jele. Tudjátok-e, hogy mi volt Jónás próféta jele? Igen, ez is egy része volt, hogy 3 napig volt ugye a cethal gyomrában, és utána kijött, és ennek eredményeként tulajdonképpen tényleg befejezhette a küldetését. Sokan ugye megkritizálják ezt a történetet, és azt mondják, hogy tehát ez lehetetlen. De hadd mondjam el, hogy még fizikailag is lehetséges, ugyanis több híradás, történelmi híradás tesz arról bizonyságot, hogy nem egy embert nyelt el cethal, akik több nap után kikerültek a gyomrából. Tehát ezről nem csak a Szentírás tesz tanúságot, tehát ez nem egy lehetetlen történet. Ez fizikailag megtörtént, több feljegyzés is bizonyítja, hajósok mondták el. Most nem akarok itt a részletekbe belemenni, tehát ez fizikailag is megtörtént. De mi igazából Jónás jele? Hát az is, igen. De én hadd mondjam el nektek, hogy nekem mit mutatott meg a Szentlélek ezzel kapcsolatosan. Emlékeztek arra a pillanatra, amikor ott a nagy vihar, tombol, és már teljesen minden reménységnek vége, a hajó rakománya elveszett, ugye tulajdonképpen ott állnak a halál előtt, és teljes kétségbeesés közepette tulajdonképpen egyszerűen próbálják a kiutat találni, de nincs. Tudják, hogy itt a vég. És akkor mi történik? Ugye Jónás megjelenik, és hát azt mondja, hát én miattam van a vihar. Egy őszinte ember volt. Tudta, hogy tulajdonképpen ő hozta, ő eredményezte, vagy az ő
engedetlensége hozta létre tulajdonképpen ezt a szituációt. És tulajdonképpen itt jön a jel. Ebbe a viharba azt mondja nekik, hogy dobjatok a tengerbe. És megmenekültök. Tulajdonképpen figyeljétek meg, ez az egész egyetemes emberiség egy hatalmas viharban van. Tulajdonképpen dobálja, hányja, veti tulajdonképpen az emberi kultúra hajóját össze-vissza a bűnnek a vihara, amiből nincs kiút. Tulajdonképpen az ember érzi a vesztét. Az ember nem csak érzi, látja. Ha magunk mögé nézünk az emberi történelemben, mit láthatunk? Azt láthatjuk egyértelműen, hogy kultúrák buktak el egyik a másik után, és süllyedtek el ebbe a viharba. Egyik a másik után. Olyanok is, amikor el sem lehetett volna képzelni. És amikor bedobták Jónást, elállt a vihar. Ez a jel. Ha elfogadod Krisztust, azt, akit bedobtak tulajdonképpen a halálba, akkor meg fogod tudni, hogy a te életedben is eláll a vihar. Ez a jel. Ha egyszer elfogadnánk társadalmi szinten is, nemzeti szinten is Jézus Krisztust, akkor megtudnánk, hogy egy társadalomban micsoda csodát tud létrehozni az evangélium. Vége lenne a viharnak. Ez a jel. És ha meg akarod igazából tudni azt, hogy ez igaz-e, akkor nyisd meg a szívedet előtte, azelőtt, akit bedobtak a halálba. Mert ő meghalt, és utána, mint Jónás is, ugye, tehát ő föltámadt. Ami döbbenetes dolog, aminek óriási, rengeteg igen, bizonyítják ugye az ő föltámadását, óriási dokumentáció áll rendelkezésünkre ma arra nézve, hogy ez valóban megtörtént. Tehát nagyon szeretnélek bátorítani arra, hogy valóban add át az életedet teljesen Krisztusnak. És ha már átadtad, akkor ha hallottad ma ezeket a szavakat, nagyon kérlek arra, hogy ne rejteges tovább el, ne szégyeld az evangéliumot. Azt mondja Pál, hogy ő adósnak érezte magát. Te is és én is adósai vagyunk ennek a világnak azzal, hogy elmondjuk a jó hírt. Elmondjuk azt, hogy valakit bedobtak a halálba azért, hogy neked ne kelljen meghalnod, és hogy vége legyen annak a viharnak, amit már te se bírsz elviselni. Ez az evangéliumnak a lényege. Az Úr áldjon meg benneteket, és tényleg nagyon szeretném, hogy tényleg mindannyian misszionáriusok legyetek, evangélisták legyetek ott, ahova az Úr rendelt. Ha buszon vagy, ha villamoson vagy, ha kirándulsz, ha jönnek az emberek, ha kórházba kerülsz, bárhol, mindenhol el kell mondani az evangéliumot, mert ez az egyetlen tulajdonképpeni válasz, megoldás az emberiség sebeire. Az Úr áldjon meg, és legyetek bátrak, lépjetek ki. Amen.